Sziasztok srácok! Ebben a videóban rivászozni fogunk, talán rész 5 rivász Balázzal, és szerintem meg is hívom Balázs, és indulhatunk. Igen, amúgy Balázs. Na, indulhatunk. Elmondottunk, ugye Balázs? Igen. És most raktunk ki éppen egy squishy videót. Igen. Nido squishy, butter, fudgy squishy, meg ki tudja. Egy bunny fightingot indítottam. De bunny fightingot indítottam? Igen. Igen. Hol vagy? Na, milyen jó helyen kezdtél, bazd meg. Fejbe találtam. Igen. Amúgy mi a fasz? Bocsánat. Szabad kárunkat. Ennyi vagy. Ott vagy. Gyönyörű. Hogy tanultad? Srácok, iratkozzatok fel és lájkoljátok, Igen. hogy több ilyen tartalmat. Stigdiel a fejed, mindjárt lesznájpolnak, a Stigdiel leszhet-e a sírba. Bocsánat. Ezt kivágjuk. Úgy. Fejbe kapta, de mi? Hogy? Srácok, Balázs, szerinted ez hacker? Hogy? Egy puzi. Hogy tudom? Hogy szólni? Nyitok kettő. Nem akartam megvenni a fegyvert. Jó, amúgy egy... Szerintem meg nem. Bú. 3v3-at indítok. Miért? Már mi nekem? Ez.
Unatkozzok. Unatkozzok. 63. Ne aréna, az amire én. Válasz. Jó, ez gyors. Semmi nem minál. Bocsánat. Mondjuk elkezd 3-3-as veszem észre. Nyugodj le. Nyugodj le. Szerintem mit hiszem. Annál megyünk. Le ne essek. Jó, nem estem. Lehettem bele a téma. Felsz. Vigyázzak, mint az állat. Ezt mindjárt leesek. Sokan nem volt. Ugye van lesz már pohon, vigyázz. Balázs, én vigyázok, mint a hol. Van. Hol? Volt el, van. A Pali leesek. Úr, hülye. Tudom, van egyébként. Nem tudom mi. Nem volt elszít. Na jó, van, na Balázs, nem kell azért. Na. Balázs, nézd. Gyere. Meggyőzhetem. Hello. Menjek fel. Jó, fent vagyok. Jó van. Na, egy, hol van? Szia! Én látom. Ennyi. Hol vagy? Nem volt? Nézd. Áll. Gyere Balázs velem. A majomat, az agyadat, hát megeszem. Mi? Az olyan ügyű. Na Balázs, most gyere utánam, jó? Gyere utánam. Menjünk látni. Te meg mit néz? Nem megy. No scope volt. Nem. Nem, ugye én már kettőt töltem. Én vagyok a Én top már listán. Mennyit tört? Látok, mindjárt Balázs leesik. Csak én vagyok, srácok, egyébként az ember. Szép. Egyébként, srácok, csak én vagyok az ember, aki beveri a kis lábujját az asztalba, és utána az asztalba belerúg, hogy az asztal a hibás, és utána pedig még jobban fáj a kis lábujja. Ez egyébként csak én vagyok. Felmentem, felültem. Én meg. Nem. Nem, én nem azt mondtam. Mit hallottam? Azt hallottad, hogy én meg rossz helyen vagyok. Mi? Éreztem. Ne! Amúgy hallottam. Mi? Csúcsú. Tesó, csúcsú. Hol vagy? Gyere, majom, gyere. Mit a tombolen? Nem megyek a másikhoz. Srácok, Balázs, az rage quit el.
Balázs, mondd már meg a nézőknek, hogy bolond vagy. Én nem. De hogy? Hogy esett le? A rá picsáját már. Ezt már bottad. Nem, csak leesem. Mert fel akartam menni. No scope. Bum. No scope. Mondom no scope. Katonáz. Hol van? Magyarba. Balázs röhög, mint az állat, de semmiért. No scope. No scope. No scope volt? Nem. De nem no scope volt? Mm. De nekünk amúgy innen úgy látszott. Most egy no scope-ot. Még egyet. Mert amúgy fent találtam, láttad? Nem láttam. Én fent találtam mindig. Akkor igazat. Srácok, hogyha megkérdezitek, hogy miért esett le, mindig már unatkozok. Miért unatkozol? What the fuck? Hol van a puzi? Olyan, van a másik is. Megnézzük a másik embert, a másik csapattást. Ha a másik csapat Mi? megölt, Nem tudom. Bazd meg. Messze ott van, hát ember, ott van az a... Nem tudom, hogy te néző vagy nem, tesó, de ez szép volt. Én tudok már megint kettőt. Nyitom előbb. De mi az, hogy megy? Hova ment? Nem tudom. Szerintem. Én se. De srácok, akkor kilépünk és arra lépünk, jó? Na. Vagy várj, lehet, hogy csak publikra dolgot. Ja. Igen. Yeah! Nyitott kettőt. Én is. De nekem az egyik az ott maradt. Mit nyitott? De most mit nyomtam meg? Vagy- 5%. Mennyi? 5%. Bazd meg, mindent eltem. Te bazd meg a nádat. Rád, 5 mi? Mi a f... Hogy 5 Tölti. Nem van ilyen töltött, az de jó. Mi a faszom? De bazd meg, mi a szar? Ezek a te fegyvereid buta. Kiléptél? Ahogy mondod. De minek kellett kilépni? Nem. Akkor Balázs addig meg nem tudom. De srácok, akkor már mindjárt majd visszalépem. Kap be. Csicska. Srácok, Balázs rage quitelt. A fasz. De én meg belemegyek a tűzbe. Milyen? Srácok, szerintem én is fogok most rage quitelni. Srácok, Balázs az bement az izébe. Hol a belénk? A falba megyek. Magam vagyok, bolond. Jó, egy. Magam vagyok! Magam vagyok! Mondod, mondd! Ne! Ja, nem. Én nem lépek. Ketten vagyunk 5 ellen. Srácok, ez mi? Mi a fasz? Oszán. Mi?
Te pofasz. RPG-s! Ne! Undorító RPG! Tessék! Jó. 150? RPG-nek. Modátul megy. Az komoly. A fasz. Kína. Mi a De ne- fasz? Anyád. Szád. Balázs, ne kárunk, hogy már nem videóban való. Le fogom nézni. De miért hol meg mindig a csapatnak? Bajom van. Szar. Srácok, ezt úgy buktuk, mint a... Balázs, már mindjárt majd jössz vissza. Jó van. Össze-vissza. Légy madár. Nem tudom menni. Mi? Össze-vissza légy madár. Légy már ide. Tudom. Ja, megölöm mind az 5-öt. Mert maradt. Ugyan. Srácok! Nézzétek meg, mindjárt megölöm az egész emberséges Szar. intelligenciát. Meg jön itt Varholmmal. Mi a Meg ne ő! Ajaj. Srácok, ajaj! Srácok, Apád. ajaj! Srácok, ajaj! Magam vagyok a csapattársam, meg kilépett! Fuck! Most komolyan. Vagyok 18. Ez követett? Ki az? Van izéje. Nézd így. Látod? Mi a fasz az? Pipára? Aha. De mama az nem. Balázs, jössz vissza? Nem. Jössz vissza? Nem. Srácok, akkor nem tudom, ennyi lett ez a videó. Mivel Balázs kirécskvített, és az volt Minden megbeszélve. az a baj. És az volt megbeszélve nekünk a videó előtt, hogyha Balázs kilép, akkor vége lesz a videónak. Sziasztok!